Fodor Éva szociológus, a CEU Demokrácia Intézetének társigazgatója van itt velünk. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Azokat, akik jobban ismerik egy átlagos embernél az amerikai társadalmat, meglepett, és az nem is konkrétan az, ami történt, de hogy van itt egy ilyen nagyon nagy tömeg, ami tulajdonképpen sok mindent elhisz, és nagyon harciasan képes is kiállni vélt igaza mellett. A harcias tömegről tudtunk, de az, hogy ilyen harciasan kiáll az igaza mellett, ez egy olyan fajta meglepetés volt, aminek tulajdonképpen nem kellett volna meglepetésnek lennie, mert már nagyon régóta ez a tömeg jelezte azt, hogy valami készül, illetve Trump személye maga is már novemberi választások óta hát buzdította ezeket az embereket arra, hogy összejöjjenek, buzdította arra őket, hogy ne fogadják el a választások eredményét, és csináljanak valamit. Tehát a dolog többen nem volt meglepő, ami történt, vagy nem kellett volna, hogy meglepő legyen, csak hát annyira felháborító, és annyira az amerikai mondjuk szokásokkal ellentétes, hogy mégis nehéz volt elképzelni. Hát igen, mennyire lehet körülírni azt a társadalmi csoportot, vagy körül lehet-e egyáltalán? Nem csak arra gondolok, akik betörtek a Kapitóliumba, de hát akik annyira veszik a fáradtságot, hogy elmennek Washingtonba, mert nyilván a többségük nem washingtoni, és ott januárban hidegbe tüntetnek az elnök mellett. Ezt a csoportot nem, erről nem tudjuk pontosan, hogy kicsodák, de azt tudjuk, hogy kik azok, akik inkább szavaztak Trumpra, és ez a csoport azért ezeknek a része. A Trumpra szavazóknak a nagyon nagy része férfi, fehér bőrű, tehát nem a többséghez tartozó, etnikai többséghez tartozó, ami ugye Amerikában egy sokkal vegyesebb népesség, mint Magyarországon, tehát ez egy jelentékeny különbség. Kevéssé iskolázott és vidéki. Így aztán, tehát ezek azok az emberek, akik leginkább lelkesek Trump elnök mellett, és ő belőlük a radikális, mondjuk hát az egyfajta ilyen akár vallási, tehát ezzel az evangélikus keresztény hittel felruházott emberek egy része az, akiről azt gondoljuk, hogy a Kapitóliumot megrohamozta néhány nappal ezelőtt. Ha az ember megnézi a választási eredményeket bemutató térképeket, akkor a két széle, tehát a keleti és a nyugati part az kék, tehát inkább demokrata, és a középen levő összes többi állam az inkább vörös. Igen, de ez nem elsősorban a földrajzról szól, hanem a városok jelenlétéről. Tehát a vidéki, egész kisvárosi és vidéki emberek szavaztak inkább Trumpra, és ezek azok az emberek, akik beültek buszokba, ez a városok környékén lakó emberek. A városiaknak a jelentékeny része inkább Bidenre szavazott. Tehát a Trump támogatói között azok a hát alacsonyabb osztálybeli fehér, elsősorban férfi vidéki emberek vannak, akik az utóbbi időben úgy érzik, hogy szörnyű társadalmi igazságtalanságok érték őket, és nem találják a mobilitásnak a felső, a felfelé, a társadalomban a felfelé mozdulásnak a lehetőségét másban, így aztán kénytelenek hinni ezekben az elképesztő mitoszokban, amiket Trump elnök terjesztett az utóbbi időben. Egyébként tényleg érték méltánytalanságok, vagy aránytalan nehézségek ezt a csoportot? Valóban érték, hát hogy méltánytalan, az nem világos, de hát a tény, hogy az Egyesült Államokban ahogy egyébként máshol a világon, tehát például Magyarországon is, de mindenhol a világon, vagy a legtöbb helyen a világon az egyenlőtlenségek erőteljesen növekedtek az utóbbi években, sőt, hát az utóbbi 30 évben, és olyan módon növekedtek, hogy az alsóbb osztálybeliek kivezetten veszítettek a társadalmi pozíciójukból, míg a felsőbb osztálybeliek rettentően sokat nőttek. Tehát, hogyha a vagyoni különbségeket nézzük, elképesztő különbségek vannak, és ezek a különbségek növekednek. Tehát bizony ez a réteg is nagyon mondjuk szenvedett a gazdasági válságtól, illetve valószínűleg a koronavírus válság is sokkal rosszabban érintette őket, mint azokat, akik behúzódnak a home office-be, és onnan tudnak dolgozni. De ez lehet, hogy nem csak a vírus szól, mint hogyha a trumpi politika is inkább segítette volna a gazdagokat, a relatíve magasabb jövedelműeket, a szerényebb jövedelműekhez képest, akik viszont mégiscsak megmaradnak Trump támogatói, miközben messze nem nyertesei a trumpi vircsapnak.
A dolog komplikáltabb, mert ugye azok a fehérek, akik megmaradnak, míg a feketék azok, akik sokkal fekete bőrűek, vagy az etnikai minoritáshoz tartozók, azok sokkal többet veszítettek gazdaságilag. Az egyenlőtlenségek a feketék és a fehérek között is növekedtek. A fehérek jobbnak könnyebb volt az utóbbi időben. Tehát egy bizonyos fehér, alacsonyan iskolázott és rossz jövedelmi kategóriába tartozó rétegek azok, akik Trumpban találják meg a megváltónak a személyét. Az, hogy sokan, tehát sok társadalmi réteg elégedetlen azzal, amit az elmúlt 20-25-30 év neoliberális kapitalizmusa, illetve hát sajnos liberális és posztliberális, vagy neoliberális politikája tud ajánlani, az tény. Itt ez nem csak ezek a, és ebben a sok ember között ezek a fehér, iskolázatlan, Trumpra szavazók, gyakran erősen vallásosak, olyanok, akik nem hisznek a tudományokban, de különböző ilyen konspirációs elméletekben hisznek helyette. Ez csak az egyik csoport. Más csoportok is kifejeznek elégedetlenségeket, és tulajdonképpen nagyon hasonló dolgokkal szemben. Az egyenlőtlenségek növekedésével, a gazdagok gazdagodásával, a lehetőségek hiányával, ezekkel a dolgokkal elsősorban. Azért, hogy változnak a dolgok, itt van Georgia példája, ami mondjuk az a mély dél, már ehhez képest kétségkívül csak paraszthajszállal, de egy afroamerikai és egy zsidó, akinek egyébként a zsidóságát folyamatosan fölhánytorgatták, nem túl ízléses módon, és akkor finoman fogalmaztunk, a kampány során nyert. Valóban, és mondjuk ez egy nagyon pozitív fejlemény volt, ez talán az egyetlen pozitív hír volt az elmúlt héten az Egyesült Államokból, hiszen ez azt jelenti, hogy így Biden elnöknek van valami kicsi halvány esélye arra, hogy a politikáját megvalósítsa. Amúgy is kevés ideje van erre, és amúgy is hát számos erő dolgozik ez ellen, de így talán valamifajta változást tényleg lehet eszközölni az Egyesült Államokban, és akár talán mondjuk megoldásokat lehet legalább felvetni azokra a problémákra, amik az elmúlt években hát tényleg ezeket a gondokat okozták. És mondom, nem csak ebben a körben, akik megrohamozták a Kapitóliumot, hanem ennél sokkal szélesebb körben. Igen, és ez azért azt mutatja, hogy mégsem teljesen bebetonozottak a politikai preferenciák. Tehát, hogy igenis változnak, és az olyan mindig is republikán és erődnek számító államban, mint Georgia, hát egy kiegyenlített küzdelemben mindenképpen, de nyerni tudtak a demokraták. Sőt, háromszor egymás után, mert ugye az elnökválasztáson is már nyertek, és most talán növelték is ennek az arányát. Így van, sőt, hát ugye azt is látjuk, hogy az amerikai demokráciának az intézményei végül is állták a sarat, és állták ezt az ostromot. Egyáltalán Trump elnökségét kibírták, és hát talán van valami remény arra, hogy a normalitás visszaáll, és a demokratikus procedúrák, a jogállamiságnak a keretei, azok tovább folytatódnak. Most nyilván az nagyon látványos, amikor egy ilyen vizigót, vagy egy viking, vagy micsodák ezek, ott van a Kapitóliumban, egy sámán, és egyéb ilyen teljesen egzotikus figurák, de hát ott van mögöttük az a nagyon sok 10 millió ember, aki teljesen átlagos, és nyilván tisztességes amerikai, és mégis hát bevette ezt a trumpista politikát, és nem is a mondani valóját, hanem hát azt ahogy kormányzott, amit hát nehéz elképzelni, hogy mitől rokonszenves valakinek. Igen, ez egy nagyon érdekes kérdés, és ez egyik nagyon komoly kérdés, amit felvett Trump elnöksége, illetve hát ez a fajta populista, mondjuk politikai vonal, ami nem csak Amerikában látszik, az, amikor egy kormányzást egyértelműen hazugságokra lehet építeni. Trump november eleje óta azt állítja, hogy ő nyerte a választásokat. Semmilyen bizonyíték nincs arra, hogy a választásokat elcsalták. Emberek hada kereste a bizonyítékokat, és nem talált semmi kézzel foghatót. És mégis ez a mitosz, ez tovább tud élni. Ez a úgynevezett post-truth világban. Tehát a közösségi médiákban terjesztődnek konspirációs elméletek. Az emberek nem tudják elválasztani az igazságot, nem igazságtól, illetve az igazság mind olyan megkérdőjeleződik. A bizonyítékok, hogy egy érvet, tehát hogy mondjuk egy politikát, vagy egy politikai döntést a érvekre, meg a valóság
percepciójára kell alapoznunk, ez megkérdőjelezett, és ez bizony nagyon nagy gond. És az, hogy ez ügyben mit, milyen változások, milyen irányba tud ez haladni, ez mondjuk nagyon érdekes. Az egyik ilyen lépés például az, hogy a Twitter és más közösségi médiák most az először végül is lerakták a sarkukat, és ugye felfüggesztették Trumpnak az accountját, tehát nem engedik tovább kommunikálni. Ez egyfajta mondjuk mozdulat, vagy abba az irányba, hogy ezt a post-truth, ez a hazugságra épülő politikát mondjuk legalábbis ne segítsék tovább. De nyilván ez egy olyan társadalmi probléma, egy olyan mondjuk tényleg egy politikai, nem csak politikai probléma, hanem társadalmi probléma, amiről sokat kell beszélnünk, és el kell gondolkodnunk, hogy mi okozza, illetve hogy hogyan lehet ezt meghaladni. Hát igen, tulajdonképpen soha nem volt olyan könnyű a világtörténelem során az igazsághoz hozzájutni, mint ma. Aztán meg mégis. Már nem tudom, hogy rosszabb a helyzet. Hát dolgokhoz hozzájutni, amik az igazságok. Csak az a procedúra, hogy hogyan tudjuk elválasztani az igazságot a nem igazságtól. És ugye ez egy fontos dolog. Ez erről kellene beszélnünk. Ugye nem nekünk kettőknek elsősorban, de hogy a társadalmilag kellene erről a kérdésről beszélni, és valamifajta mondjuk konszenzusra jutnunk. Azok, akik Trump támogatói, egy része hát erős ellenszemmel viseltetnek a demokratákkal kapcsolatban, azért szavaznak nyilván rá, és nem csak arra gondolok, akik a gyíkemberek megeszik a gyerekeinket és a világméretű összeesküvés, hanem akik a politikájával nem értenek össze, bár sokat nem látunk most a tartalmi vitákból, de hát az egészségbiztosítás működtetésére kérdésétől kezdve, az adópolitikáig egy csomó olyan kérdés van, amiről tulajdonképpen tök jó, hogy vitatkoznak, még hogyha nekem van is erről véleményem. Valóban, bár azért a legtöbb mondjuk ember elismeri, hogy Trumpnak nem volt egy igazi politikai víziója, vagy legalábbis a politikai víziója az elsősorban saját magára fókuszált. Így aztán, hogy pontosan milyen irányba hát vitte ezt az országot, ez sem, vagy ilyen komoly politikai lépéseket hozott, és hogy azok olyan egy irányba mutattak-e, ez sem teljesen világos. De kétségkívül ugye az amerikai egészségügyi reform az egy komoly kérdés, amelyet a Biden leendő elnöknek mindenképpen kezelnie kell, és különösen most itt a pandémia kapcsán. Megint csak megmutatkoztak azok az elképesztő egyenlőtlenségek, amik bele vannak építve ebbe az egészségügyi rendszerbe. Megint csak a feketéknek például sokkal nagyobb esélye volt arra, hogy elkapják a koronavírust, és hogy belehaljanak. De hogy ez a társadalmi helyzetükből következik, nem másokból. Hát, de a társadalmi helyzetükből az is következik, hogy milyen egészségügyi, ez lecsapódik az egészségügyihez való hozzáféréshez, és viszont, ugye, mert az egészségi állapota befolyásolja a társadalmi helyzetét. Szóval a Trumpnak persze ezek komoly policy, meg politikai viták is, amiket Trump hát kicsit másképp szabályozott. Tehát az adó szabályozása az a gazdagoknak kedvezett, ahogy az egészségbiztosítás is elsősorban a szegényektől, a rosszabb életkörülményektől vette el az egészségbiztosításnak a lehetőségét. Miközben a rosszabb életkörülmények és a szegényebbek a tuti támogatói. Nem, ez nem teljesen igaz. A fehér vidéki rossz körülmények között lehetők a tuti támogatói. Biden a kampányban is, az első győzelmi beszédében is, és azóta is többször elmondta, hogy ő valamiféle megbékélés szeretne a társadalomban, de hát az nem elég, ha csak az egyik fél akar. Szóval van erre esélye, vagy ez csak olyan jól hangzó szóla marad? Én egy örök optimista vagyok, és azt gondolom, hogy van esélye, azt gondolom, hogy pontosan azért, mert tehát a kongresszus mindkét háza most demokrata többségű lesz. Pontosan azért, mert most már többen látják, hogy amit Trump csinál, az nagyon-nagyon sok örültséghez vezet. Ez talán nyit egy pici utat arra, hogy hát legalábbis egy picit tompítson, vagy legalábbis új ötletekkel jöjjön elő Biden és Biden kormánya azzal kapcsolatban, hogy mit lehet tenni, hogy ez az elképesztően kizsákmányoló neoliberális kapitalizmus ne tegye tönkre a társadalmunkat, a világunkat olyan szinten, ahogy ezt eddig tette. Miközben a demokrata pártban vannak olyanok, ugye Sanders-től kezdve nyilván azért többen, akik sokkal határozottabbak ebben, mint Bidenék. Igen, hát neki kevesebb esélyük lett volna. Most én visszatekintek, de jóval kevesebb esélyük lett volna arra, hogy őket megválasszák, tehát hát nyilván ez egy politikai procedúra.
De most legalábbis egy ablak nyitódott szerintem arra, hogy valamifajta változások jöjjenek, és igen, ez a tömeg, ez nem, vagy ez a sok ember, aki elégedetlen, ez nem vész el, de akkor, hogyha mondjuk azt látnák, hogy a gazdasági helyzetük javul, azt látnák, hogy mondjuk akár a republikánusok elő tudnak jönni olyan konzervatívabb alternatívákkal, amelyek mondjuk a normalitás határain belül lennének, akkor elképzelhető, hogy ez a tömeg ez nagyon, nagyon komolyan csökkenni tudna. Igen, és hát nyilván azon is múlik. Ez optimista megközelítés. Igen, ami nem tudom, hogy az optimista vagy a pessimista, hogy a republikánus párt egyben átvészeli-e ezt a konfliktust, marad-e Trump mellett, vagy próbál ellépni mellőle látványosabban, vagy nyilvánosabban is. Igen, és hogy azok a frakciók, amik a republikánus párton belül egyik, illetve másik oldalon állnak, azok hogyan tudnak valamifajta megegyezést csinálni. Egymással jelenleg őrült zűrben van a republikánus párt, úgyhogy ez is bennem állnék elő, mondjuk gondolatokkal a jövőre nézve. Hát jó, azért három gyors egymás utáni vereséget elszenvedni, ugye az elnökség és a kongresszus két háza, az nyilván nem egy akkora öröm, még hogyha ez a darabszámban nem is volt akkora veszteség, de hát a politikai pozíciókban ennél sokkal nagyobb már nem is lehetett volna. Nem, ez nem igaz teljesen, hiszen például az alsóházban, tehát a képviselőházban növekedett a republikánusok száma. Igen, de még mindig kisebbségben vannak. Még mindig kisebbségben vannak, de mondjuk ez két évig tart, két év múlva újra választások vannak, ilyet rotálódnak a választások, tehát ez nem tart négy évig, ez egy rövid időszak. Tehát ezért is Bidennek viszont a kevés ideje van. Igen, bár hát két év múlva miért nyerhetnének nagyobbat a demokraták? Szóval az nem... Nyerhetnek, ez az igazán. Ez az a rettenet. Jó, és tudom, hogy az állami választásokon, már a tagállami választásokon, a kormányzó választásokon nem szerepeltek rosszul egyáltalán a republikánusok. A republikánusok, így van. Tehát azért ez egy nagyon erőteljes erő, amelyik nem tűnt el egyáltalán. A kérdés az, hogy most pontosan, hogy a republikánus párton belüli küzdelmekből hogyan mégis mi jön ki, illetve hogy a demokraták hogyan tudnak hát békét teremteni valóban, hogyan tudnak olyan intézkedéseket hozni, amelyek mondjuk egy tágabb körnek az érdekeit is szolgálják, és hogyan tudják meggyőzni ezt a tágabb kört arról, hogy ez valóban jó nekik. Mert nem elég csak ezek az intézkedések, ezt tényleg látni kell, hogy ezek tényleg rövid és hosszú távú előnyöket hoznak. Igen, hát részben éppen erről beszéltünk, hogy egy csomó döntését, nyilván nem csak az Egyesült Államokban érzelem vezérelt, és nem függ a valós helyzetünktől. Hát Magyarországon is hányszor látjuk, hogy azok szavaznak nagy számban a Fideszre, akik egyébként kárvallottjai a Fidesz politikájának. Ez megint azon múlik, hogy mit nevezünk kárvallott, tehát hogy hogyan definiálja az ember a kárvallottságot. Sokféleképpen lehet, vagy relatíve másokhoz képest, mely esetben kárvallott, mert nőttek az egyenlőtlenségek, mások jobban teljesítenek, vagy saját magához képest. Az én életem egy picit jobb most, mint korábban. Ha ez utóbbi esetében racionálisabb a mondjuk akár a Trumpra való szavazás, illetve a Fideszre való szavazás Magyarországon is, hiszen a gazdaság fölfelé ment, a globális szinten azért a legtöbb ember magához képest egy picit jobban él, mint mondjuk 5 évvel ezelőtt. Aztán mégis mi lesz belőle. Köszönöm szépen Fon Réva szociológusnak, a CEU Demokrácia Intézet társigazgatójának. Viszonthallásra. Én is köszönöm, viszonthallásra. Önöknek pedig köszönöm szépen az egész reggeli figyelmet. A mai műsor elkészítésében munkatársaim voltak Józsa Péter, Laj Viktória, és a stúdióban itt Jávor Dénes, a szerkesztő a mindig kitűnő Bálint Judit volt, Dési Jánost hallották. A viszonthallásra!